megmutatnám a blowback horogelőke megkötésének menetét. Ez a horogelőkéhez a Discovery horogzsinort használom. A Discovery horogelőke zsinór dinamaszálból szőtt, teljesen körkeletmetszetű, rendkívül lágy, ám de nagyon jól süllyedő horogelőke zsinór, amit ez a előkéhez most használok. Kezdő lépésként egy kis fület kötök a zsinór végére, amire majd később a csalimat fogom felfűzni. Meghúzom. Felesleget levágom. Körkeresztmetszetű, vékony csalifűzőkővel, hogy a kisméretű 14-es golyó véletlenül se repedjen meg. Segítségével felfűzöm. Majd egy stopperral rögzítem. Ezt levágom. Csalim rögzítve van. Ezután egy körülbelül amilyen hosszú előkét szeretnék majd kötni, annak mértékében levágom a szálat, majd egy előke karikát fűzök a zsinórra. A karikának az a szerepe, hogy ezen fogom majd átfűzni a horgot, és miután felszívta a csalit a hal, hogy fújná vissza, ez elcsúszik a horog szárán, ezáltal nem tudja kifújni a horgot a hal a szájából. A karikának a segítségével beállítom a hajszál előkémnek a hosszát, amilyet szeretnék, olyan távolságba helyezem el a gyűrűt, majd egy csomóval rögzítem. Majd ismételten kötök egy csomót, amivel fixálom is. Egyenlőre így néz ki a horogelőkénk. Ezután egy Enforce 6-os horgot felkötni. A horgot a zsinórra hátulról fűzöm fel, majd a horgot beleakasztom kis karikába. Beállítom a helyzetét, ami körülbelül a horog szakállal megegyező magasságban van, majd egy csomómentes kötéssel rögzítem. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekeréssel előre, majd 2 vissza. Visszahúzom a zsinort, vigyelve a hajszálnak a helyzetére, meghúzom. Kezd testet oltani az előke, majd a jobb akadás érdekében egy horogbefordítót helyezek még el a horogra. Ráhúzom a kötésre. És itt látható, hogy amikor felszívja a hal a csalit, amikor fújná ki, akkor elcsúszik a horog szárának is karika, és ezáltal a horog az benn marad a szájában.
végezetül egy gubancolás gátló csövet húzok a horogelőkére fűzőtű segítségével. Végezetül egy fület kötök, amit a Quick Change-be tudok majd akasztani. És el is készült a visszafújhatatlan horogelőke.